If he cannot make himself known to the finite, then he's not infinite. Tehát, hogyha... That's also one kind of power that is told in scriptures, Anoroniyan Mahato Mahiyan. Maharaj, Yes. I feel lost already. Yeah. Szóval, tehát ez a legfelsőbb szintű megjelenési formája, és ahogy Hegel is mondta, ez a realitás magáért és maga által. I'm still with the Hegel quotation, sorry. Yes, no problem. Yes, what was And the next point was... No, forget Hegel's quotation. Yeah. Reality for itself and for finite. itself. No, I've got it, but That's after done. that, finite After and that, infinite. the next point Maharaj told is that if the infinite cannot make himself known to the finite, Tehát, hogyha a határtalan nem tudja magát megismerté tenni a behatárolt felé, then he is not infinite. akkor ez nem határtalan. Then infinites have that quality. He can make himself known to finite. Hiszen csak a határtalanokban van meg az a tulajdonság, határtalanban van meg az a tulajdonság, hogy ismerté teheti magát a behatárolt felé. That means can reveal himself anywhere or everywhere. Tehát ez azt jelenti, hogy bárhol és mindenhol meg tud jelenni. That is the nature of infinite. Otherwise, he is not infinite. Tehát ez a határtalannak a természete, különben nem lenne határtalan. What Maharaj told is that his form is transcendental, not a material form like ours. His form is spiritual. Tehát a formája transzcendentális, tehát a materiális formája az nem olyan, mint mi vagyunk. Nincs materiális formája. It has no material form, hanem csak lelki formája van. But he can reveal himself anywhere. De bárhol megmutatkozhat. And when he will, It's the same Bármilyen formában. It can be revealed anywhere in any form. He can reveal himself. Saját magát mutathatja meg. Anywhere and any form. Bárhol és bármilyen formában. Bármilyen formában saját magát. And if you realize the incarnation of Lord in scriptures, there is Matsya in the fish generation. Hogyha az Úr inkarnációját veszünk Kurma, figyelembe, that is tortoise generation. Tortoise. ott különböző van hal, teknősbéka formában, The pig, disznó formában. hog generation. Matsya, Kurma, Varaha, Vaman, Ram, Nrsimha. This is the incarnation. What is stated in the scriptures in India. Ezek mind olyan inkarnációk, amelyek az írásokban benne is foglaltatnak. Second question. That man is enemy to the animals. Yeah, that's for sure. So the animals are not represented in the Sati So verse anywhere. what about the enemy? What about the animals? Yes, He's asking because it wasn't mentioned. Yes. The enemy is always has to have fear, and the human being is enemy of the animal. He's eating and so on. Yes, I understand your question. Yeah, and happiness is not. We cannot say happiness about the animals. Yes. I told we have no rules and regulations. Tehát ahogy mondtam, nincsenek szabályaink és törvényeink. Pure restriction. Bizonyos tiszta korlátaink, szabályozó elvek vannak. Few restriction we have Néhány. for the Varnasa. Guru Maharaj said. Yes. Sympathetic dealings with nature. Sympathetic dealings with nature. A természettel történő szimpatikus viselkedésre. I not explain it in this meeting. It is true. But I told the pure restriction we have. Biztos, hogy erről az előadásomban nem beszéltem, de azt azért említettem, hogy van néhány szabályozó elvünk. And that is not not to kill anything. És ebből az egyik az, hogy nem szabad semmit sem megölni. And second is that not to drink wine.
Másik, nem szabad bort inni. Csak semmi mérgező, tehát Alcohol. Any poisoning, any cigarette. élvezeti cikkek other- távol tart. Other thing, Third refrain. restriction, not to gamble. Yeah, to refrain not to- from anything. do gambling. Harmadik a szerencséjátékoktól való távolságtartás. And others? Illicit relationships forbidden Yeah, with the yeah. opposite sex. Illicit relations. A ellentétes nemmel semmiféle házasságon kívüli nem életnek a tiltása. Tehát This is first 4 restriction. Ez 4 And korlátozója. it is for the sympathetic nature, sympathetic dealings with the nature. És ez It mind- is necessary. És ez mind szükséges ahhoz, hogy a természettel egyfajta szimpatikus módon, természethez egyfajta szimpatikus módon viszonyuljon. And other 3 things is there: the humility, tolerance, and giving honor to others. Az alázat, a tolerancia és a másoknak való adás. Ez is 3 fontos dolog. Then every and all environment will be kind to me. És utána az egész környezet, mindenki kedves lesz hozzám. You know, maybe hard, the Newton's 3rd law, to every action, there is equal and opposite reaction. Ja, igen, Newton 3. törvénye, hogy minden reakció egy ellentétes reakciót indít be. In Gita and other scriptures say, if I shall not be a cause for others' birth, then birth also not will come to me again. If I shall not be the cause of giving birth to another, then I shall not take birth again myself. Tehát, hogyha én azt mondják az írások, hogyha én nem okozom azt, hogy valakinek életet adjak, akkor én nem fogok még egyszer életet kapni. What I shall do action, that reaction must come to me. Then very minimum reaction, when will come to me, that way I shall try to proceed. És valamilyen reakciónak kell, hogy felém jöjjön, és bármilyen minimális reakciót is kapok, ennek erejével én is megpróbálok előre haladni. If we want to make my friend whole world, we must follow these 7 directives. És hogyha barátomnak akarom tudni az egész világot, akkor ezt a 7 útmutató vagy irányvonalat kell követnem. This is principal directives for living entity. Ez az élő lényeknek a alapvető irányvonala, iránymutatása. Then our the practicing life will be more easier. Ez még könnyebbé teszi azt, hogy hogyan tudjuk az életet gyakorolni. Then killing animals, it is one condition. You not to kill not only animal, not to kill anybody. Hiszen az állatok elpusztítása, az ugye ez egy feltétel, és nem feltétlenül fog valaki megállni ott, hogy csak az állatokat pusztítja el. But unwillingly we are killing many things. Viszont talán tudattalanul is, vagy akaratlanul nagyon sok dolgot pusztítunk el. Insects dying when I am walking, Mennyik is, when I am taking oxygen, many Microbes, bacteria. going inside of me. That's also one kind of killing. We are eating the spinach, not meat, but spinach or some vegetable we shall eat, and they are also life. Then we are killing also them. That is minimum what is required for my existence. Only we shall take it.
Tehát ahogyha sétálunk, akkor is kis rovarokat pusztítunk el azáltal, hogy belélegezzük a levegőt, ezek a mikroorganizmusok, és belénk kerülnek, ha spenótot eszünk, akkor is óhatatlanul egy csomó élő lényt pusztítunk el, de ennek ellenére mi ezeket a lehető legminimálisabbra próbáljuk leszorítani. This is only primary standard of living style. Ez az életstílusnak az elsődleges szabványa. Basic standard of living style. But more higher standard existing, time if allowed, I can say that. De létezik azért egy magasabb szabvány is. That is, very shortly I'm telling, if you give your account now, if your account will merge in the government account, like policeman, like military. Military what doing? Military doing fight for his country. And for him, country is responsible. If he will kill many enemy, country will be responsible for him. But he is not responsible for that. Policeman doing fire to a robber, but killing someone, that's also, if necessary, give expansion by the government, not that policeman. That is compensation. Compensation. And why? That is his job, is government job level, going in government. That is his job, account going to the government level. Tehát erre nagyon jó példa lenne az, hogy az úgynevezett magasabb életel megnyilvánulása, hogyha van esetleg egy rendőr vagy egy katona, aki tulajdonképpen az a feladata, hogy öljön, és valóban öl az országának az érdekében, akkor azért valamilyen módon az az ország lesz, vagy vállalja a felelősséget azért a pusztításért, amit ez a rendőr vagy a katona a munkája végzése közben elvégzett. Tehát nem ő tartozik elszámolással vagy felelősséggel ez iránt. Practicing standard, if we can take off in that level, that is fully surrendered, move to the Lord and connection with the Lord, then I shall not will be responsible for anything. Tehát ez az életebb gyakorlás, ez a teljes meggondolás során meghódolás során lehetséges. Tehát az Istennel való kapcsolat során ő lesz felelős mindenért. And it is stated in one sloka only, Srimad Bhagavad Gita, what is published millions of books all over the world and all languages. És ez tulajdonképpen csak egy kis rövid szlokában, idézetben található, viszont ez olyan könyvekben, ami a Bhagavad Gitában több millió példányban minden nyelven az egész világon eladtak már. It is existing mostly people's house. És ez a legtöbb embernél otthon meg is van ez a könyv. There 18th chapter and before last few slokas, Krishna himself said, what knowledge I given to you, that is for standard level. But if you cannot follow everything, you do one thing, merge your account to my account. És tulajdonképpen ez a 18 fejezetben az utolsó előtti szlokák egyike, ahol is Krishna azt mondja, hogy te nem tudsz mindent megcsinálni, én azt mondom, hogy olvasd egybe a te számládat az enyémvel. And that is called fully dedication. És ez a teljes odaadás. Then our responsibility not will touch us after death of the living this body, all responsibility will go to the transcendental power. És ezért a felelősség, ami halálunk után, tehát amikor a lelkünk elhagyja a testünket, akkor ez az egész felelősség, ez a transzcendentális erő felé fog átváltozni. But that is very difficult. Everybody cannot do that. And for that, some standard
process given in the scriptures. Tehát ez nagyon nehéz, ezt nem mindenki tudja megcsinálni, és ezért van, hogy az írásokban bizonyos életelveket adnak meg. And third question was, És akkor a harmadik kérdés. Szeretnék hozzászólni. Van egy hozzászólni valójában. Mi a határ? De a gyerekemet ellep az óriás hangják, akkor egyesre kell őket leszedegetnem, vagy hogyha megdöglik is, akkor is lehet, vagy ugyanez, hogyha a lakásomat megtámadja, akkor nekem ki kell költöznöm. De ezt lehet az emberek fele is vinni, hogyha én valakit mondjuk megölök azért, mert megvédek valakit valamiért, akkor szabad, vagy nem szabad, hogy kell hagynom, hogy a gyilkos mondjuk megölje akárkimet. The question is, what is the limit? So what happens if my child is covered with giant ants? A child is covered with giant ants, or the flag is all covered with some giant ants. Or what happens if I have to tell somebody in order to protect another person? Or shall I just let everything happen and not to protect the other person? So where is the limit? right, if my baby, Yes. many animals or ants attacking, then I'll have to kill one to protect the other. What shall I do? Leave that? Or I will have to kill someone? But the same applies to human beings. And the same applies to human beings. One human being attacking another. Maybe I will have to kill one to save another. Actually, Kshetre Karma Vidhiyate, this is the all rules, some limit. Every rulings have some limit. Tehát minden szabálynak van egy korlátja. Határ. Yes. Then where I shall see Trinadapi Sunichan, I told you, humility. If somebody beating my father in front of me, and I am following Trinadapi humility, I shall not give to hit anybody. Then who is beating my father or killing my son, I shall not tell anything. That is not the ruling's limit. There is some, I told before this, another, that English, Kurma said? Sympathetic dealings with nature. Yes, sympathetic dealings with nature. When sympathy not will work there, then I shall take action for that. But my mood must be sympathetic. Tehát ugye ebben az esetben hiába van alázat, hogyha esetleg valaki veri az apámat, vagy gyilkolja a gyerekemet, akkor nem fogom azt mondani, hogy nem fogom megütni, vagy nem fogok valamilyen lépéseket tenni. Nem a szabályokat fogom. Nem a szabályokat fogom követni, de a szabályoknak valóban van valamilyen határa azért, és ahogy már előbb is említettük, a természettel történő szimpatikus, vagyis együttérző mód az, amit követni kell. Tehát nekem mindenféleképpen ezt egyfajta szimpatikus hozzáállást kell követnem. Ja. Gyakorlatilag ugyanezt a témakört akartam volna én is feszegetni, de most kiegészíteném azzal, hogy mi már az ősszüleinktől örököltük azt, hogy ők a vadászatból éltek meg, és a gyerekeim, vagy a szüleim, nagyszüleim, mindenki húst evett. Na most az én nézetem az, ha most mindenki megfogadná ezt a nem ártásnak a törvényét, máról holnapra nem pusztítanánk el az állatokat, házi állatokra gondolok, többet ártanánk az állatoknak, mint amennyit használunk, mert kedvtelésből nem fog senki se disznókat vagy marákat tartani. Ugye, tehát a végeredményben az állatokról az ember éveken keresztül gondoskodik, aminek az ára, hogy meg fog halni. Ez kérdés volt? Ez kérdés volt. So the question is that if we say let's decide not to kill any animals, but we were growing and growing stock, growing cattle, and now all of a sudden these animals will not have any reason to be killed, then why do we breed these animals? Because they have to die one day. Yeah, everything has to die one day. And we are
we are making so much cattle in our farm, so many animals for eating. But now suddenly if we stop that, then what will the animals be there for? They will have to die anyway one day. And we are raising them for food. But now if we stop to kill them, then what reason they will have to exist? Actually, our environment is illusory environment. A mi környezetünk az egy illuzórikus képzelt környezet. Anyway, it will exist and it will go. And I told it is passing so like that. Many of the many species. Many of these species was before in this earth. Ugye, mint említettem, ez az átmeneti lelkeknek a bolygója, tehát nagyon sok faj létezett már korábban is. One day they appear and one day they disappear also from this earth. They became extinct. Egyik nap még voltak, feltűntek, léteztek, és aztán utána kihaltak. And generation by generation it is going and it is dying. És generációról generációra létezik, ez megy tovább, és aztán egyre inkább halnak ki. Megjelennek, és utána megnyilvánul, és meghal. But my duty not to kill others, and reaction not will come to me. If I don't kill others, I won't get a reaction. És hogyha én nem ölök meg mást, akkor nem kapok semmilyen reakciót. Visszahatást. And through that, my purification will come more quick. Épp ezért a megtisztulásom az gyorsabban fog bekövetkezni. And I shall be qualified with some good qualities. És én ezáltal rendelkezni fogok bizonyos jó tulajdonsággal. But it is not my duty to kill others and animals and eat it. Viszont az nem lehet az én dolgom, hogy másokat megöljek, vagy más valamit megöljek, és ezt megegyem. When I can exist without killing. Hogyha létezni tudok ölés nélkül is. But minimum. That's also, there is some minimum reaction. De van egyfajta minimális visszahatás. Where is sensation is so much strong. Killing to them or killing to him, reaction will come so much strongly. Hogyha nagyon erős az érzékelés, akkor a visszahatás is nagyon erős lesz. Sensation? Highly developed. More developed? You get more. Tehát, hogyha az érzékkielégítésből történik a gyilkolás, abban a pillanatban a visszahatás erős. Amennyiben ebben az ebben az anyagi világban nem tudjuk kikerülni az ölést, de a vajsznavák minimalizálják az ölést, mindenképp van visszahatás, de amikor az ember odafigyel erre, akkor a visszahatás kicsi. Igen, tehát ha vadászok, akkor erősebb a visszahatás. Vadászatra elég erős. Mert azzal a szándéka megy, hogy ott egy tyúk lelök. Arra jön a visszahatás. Jó, hát de hangyára rálépek, minimális. És ha megcsipaszolja, és ha megcsipaszolja, megcsipjen azt. De az is visszahatás. Lehet így is csinálni. Az intelligencia és a szív There are also many things about in the scriptures written. Nagyon sok dolog leírva az írás. What kind of animal you will kill and what kind of reaction will come to you. Le van írva az is, hogy milyen állatot ölünk meg, és akkor milyen fajta visszahatás ér minket. But the other the thing I want to say, if why I told we are within illusory environment. De mint már említettem, egy illuzórikus környezetben Then reaction
and action coming to us. That is within existing there. És az ebben lévő hatások és ellentétes hatások érnek minket. And we make here some law. We all will follow that law. És mi meghozzuk a törvényt, és mindannyian ezt a törvényt fogjuk követni. And who will break the law, we shall punish him. És aki megszegi a törvényt, azt megbüntetjük. And for that, the prison house, every country and every district maybe, within every country and every district, that prison house. For that És ezért vannak börtönök minden országban, minden kerületben, hogy megbüntessék a törvényszegőket. For punishing the lawbreakers, prison house existing in the country. But if nobody will break the law, what will be? De mi lesz akkor, hogyha senki se szegi meg a törvényt? Not will be necessary to keep that prison house. Nem lesz szükség fenntartani azokat a börtönöket. One day everybody will die, everything will die. Egy nap úgyis mindenki meghal, és minden el fog pusztulni. Natural way. Természetes módon. But everything, if we'll get the, if everything English? If everything will go in the right way. De ha minden a megfelelő ütemben, vagy módon megy, then this prison house may be disappear. Lehet, hogy akkor ezek a börtönök eltűnnek. The what loss for that, the whole, several universe. De ehhez még egy pár világegyetemet. Everything will go in the right way. Then very easily we can avoid that illusory environment. Tehát, hogyha minden a megfelelő módon halad, vagy történik, akkor nagyon könnyen túl tudunk lépni ezen az illúziós környezeten, és ha mi jó állampolgárok vagyunk, akkor nekünk nincs szükségünk börtönökre. In other country, in Germany, or maybe in America, or Mexico, many countries, I have seen in the road, there is no foolish man, and no light also. Only written in the road, STOP, stop. Tehát ugye különböző országokban, Németországban, Mexikóban is, Amerikában, London, útjelek írják ki, hogy stop. And I have seen everybody following that. És ezekben az országban én láttam, hogy mindenki ezt követte is. Even my driver was very desperate boy. És pedig az én sofőröm az egy eléggé... In America, and he also stopped there. Then again starting. Eléggé elszánt fiú volt, de még ő is megállt a stopjelnél, és csak utána indított. And I asked him, nobody passing the road, and no evidence here, nobody seeing you. Why you are not passing that through? És meg is kérdeztem tőle, hogy hiszen hát nincsen járókelő, senki sincs az utcán, bizonyítékként se lehetne ellened felhasználni, mert senki se lát. Miért nem mész át a stop jelzésen? And he told, nobody following me, no doubt, but it is our country rules, everybody following that rule. Valóban senki sem követ és figyel engem, de ez a mi országunk törvénye, és én szeretném az országunk törvényeit követni. He is going fast, 100 kilometers, 150 kilometers. But when stop, he is saying, he is stopping car, then starting. És még hogyha 150 kilométeres sebességgel megy, és eljut a stop tábláig, akkor is megáll, és utána folytatja. Unbelievable in India. Ez hihetetlen, ez elképzelhetetlen lenne Indiában. Somebody asking me, in India, which way you are driving? Left hand drive, right hand drive. And my answer is, driving is not question. Anybody can go anywhere. És megkérdezik, hogy Indiában melyik oldalon vezetünk, a bal vagy a jobb oldalon, és én azt mondom, hogy végül is teljesen mindegy, mindenki ott vezet, ahol éppen tud. And nobody they are following the driving. Úgyhogy senki sem veszi figyelembe. No one, even ministers, they are not. Közlekedési szabályokat, még a miniszterek sem. I have seen. And policeman
taking bribe in front of minister or others. Bribe. És Pay some money. for ja, breaking igen, the ilyen law. baksis? Yeah, Bhakti. No, breaking Pay the some money for rules. breaking the yeah. law. You cannot go, you have truck. Truck cannot go 8 to 12 this way. This road. This is rule. Okay, give him But some truck money. going. Igen, szóval egy kis kenőpénzért végül is, hogyha mondjuk nem járhatnak teherautók egy úton 8 és 12 között, akkor kenőpénzek segítségével azért mégiscsak behajthatnak And oda. throwing 2 rupees. 2 rupia And is. police not checking. És a rendőrség nem figyel oda. And he is throwing like cigarette. És úgy adja oda azt, mint a cigarettát, úgy dobja oda. That who is breaking the rules for him. But if nobody will break the rule, then rules and regulation not necessary for anyone. Tehát végül is azért kellenek a törvények azoknak, akik megszegik a törvényeket, hogyha senki sem fogja megszegni ezeket, akkor nem is kellenek a törvények. Law is for the outlaws only. Tehát a törvény az csak a törvényszegők. Who is not outlaw doesn't need If we not will kill, then we not will get reaction. Tehát, hogyha mi But nem, killing you cannot stop anyway. tehát, hogyha mi nem ölünk, akkor nem kapunk visszahatást. But killing? Killing you can't cannot avoid it. stop anyway. De viszont a gyilkolást azt nem tudjuk már megállítani. Only you will suffer for that. És az ember is szenvedni fog If emiatt. not, you will follow the rules. You will suffer. But killing must run. That is the age. It is power of age. Tehát, ha mi nem követjük a törvényeket, akkor ettől mi fogunk csak szenvedni. De a pusztítás, a gyilkolás attól más is. Everybody, I am telling this conception. Everybody not following it. Everybody is not also not inspired with this. But my duty I am doing. Somebody they are following, somebody is inspired, and they are getting some benefit from me. Then again they are coming to me, and that way everything will go. Tehát én ezt elmondom, mert ez az én kötelességem, hogy elmondjam. Természetesen nem feltétlenül szükséges, hogy mindenki ebből inspirációt nyerjen, mindenki mehet arra, amerre ő akar, de én ezt úgy érzem, hogy el kell mondanom, hogy ez a teljes út. When thesis will reveal, side by side, antithesis must reveal. Hogyha tézisek tűnnek föl egymás mellett, akkor van ilyen is és olyan is, amik egymás mellett megvannak. Jó. And mixing thesis and antithesis, another thesis will born. És a tézis és antitézis összeolvasztásából egy következő tézis születik meg, ami egy új tézis. That's called synthesis. That's called Amit synthesis. szintézisnek hívunk. And synthesis will take thesis position, antithesis will grow. We cannot stop it anyway. És a szintézisből lesz tehát megint egy tézis, és ez megint továbbfejlődik, tehát ezt a vonatot nem lehet megállítani semmiképpen. Then who will follow the minimum rules and regulation? He will be affected minimum way. És az, aki a minimális szabályzó elveket követi, azok arra csak minimális módon fog érvényesülni a visszahatás. Thank you very Satisfactory. Még nekem van egy harmadik kérdésem, ott még egy hölgyem van. Olyan régen szeretnék valamit kérdezni. She would like to be asking a question. Have time, Prabhu? Have time for one question? Yes. Yes. Elnézést kérek, de nem egészen az előadáshoz tartozik, amit kérdezek. Én transzcendentális úton kaptam egy üzenetet, már többször is, de ebben volt egy szó, ami nem magyarul, és nem az általam ismert nyelveken volt. Megkérdeztem valakit, aki 16 nyelven beszél,
és az azt mondta, hogy nem ismeri a szót, de valószínűleg valamilyen indiai nyelvjárásban van. Ez a szó az egész üzenetnek a kulcsa. Úgyhogy azt szeretném kérdezni, hogy valóban indiai nyelven van, valamilyen indiai nyelven is, ha igen, akkor mit jelent? Az a szó, hogy szimbut. So I participated at the transcendental meditation, and I received a message in which there was one word which is not in Hungarian, but not in any known languages, because a friend of mine who speaks 16 languages still could not identify the word, but he said that it must be or should be in some or one of the Indian languages, and I would like to know what this means. And it says And the word is simbut. Simbut. Does it mean anything in any Indian languages? Do you happen to know? Simbut. Sambit. Sambit? Sambit or Simbut? Simbut. Simbut. Simbut not word, but Sambit word. Sambit olyan van. That's the key to the message. What does Sambit mean? Sambit? Does it mean? She's asking, what does Sambit Yes, mean? you can. Sambit means existential. Sandini, Sambit. Sambit. Halajini. Sambit is existing. Sandini. Existed. Sambit. Sambit. Sandini, Sambit. Chip. Tehát egészen tisztán. Conscious potency. Conscious potency. That is called Sambit. Conscious potency. Conscious potency. Tudatos potenciál. But sambit, not simbut. That's what Tudatenergia. A conscious energy. Tudatos energia, vagy Conscious tudatenergia. energy. Tudatos energia, nem jó? No, doesn't matter. Then Simbut. Simbut. The third question We wasn't have answered yet. the third question from a gentleman that we heard about reincarnation in many times, but it was always in the context of this planet, so we never heard Can you be that reincarnated on on another a different planet? planet, in a On different another solar universe? system. Yes, it is happening. Another universe. A harmadik kérdésre A való harmadik válasz kérdésre. az úrnak. Vagyis, hogy a And that is natural. reinkarnáció az megtörténhet más univerzumban is. Vagy más bolygón, vagy más. That is Tehát ez natural. teljesen természetes. Naturally happening. És Another universe. teljesen And millions of universe, they are floating in the called Viroja. Viroja és means like an infinite ocean. és Like a univerzumok milliója lebeg egy úgynevezett végtelen óceánban, tehát lehetséges oda reinkarnálódni. and everywhere it is like Jyotish Chakram. English? Orbital system. Orbital system. Everywhere it's happening. És ez mind ilyen körpályán mozog, tehát egy keringési pályán mozog. Once you given the what do you call it? Connected. They like watch. Yeah. Wind up, wind up. Wind up once, non-stopping way level. Mindez. Every level it is happening. But scripture said many things behind that. De az írások azt I mondják, have no hogy emellett time to nagyon tell it. sok That dolog is van. threefold of powerful manifestation. Nagyon sok dolog van mögött, tehát egy 3 rétegű erő manifestáció áll mögött. One fold, all the entities living within all the entity. Az egyik ezek közül az összes élő lényben megvan, And another fold incarnation, that's with the creation and maintenance And destruction. and destruction. a másik rétegen Coming van, from second fold. tehát a másik rétegből jön a teremtés, a fenntartás és a rombolás. And first fold, they are going inside all the creation and stopping again like
our Breathing. És a harmadik pedig azt When breathing, exhaling, it is creation coming out. When taking, breathing, inhaling, going all creation inside. Annihilation. Tehát ez olyan, mint amikor belélegzéskor a teljes teremtés bezárul. Kilégzéskor indul el, This way expression, a belégzéskor meg bezárul. this way natural expression given in the scriptures, Ezek teljesen természetes leírások, amelyek természethű leírások, amelyek az írásokban This szerepelnek. is just a hint that is a vast science. Ez csak egy rápillantás, ez egy hatalmas Time tudomány. will not be sufficient. Úgyhogy biztos, hogy nem lenne elég az idő ebbe belemélyedni. Nem érdemek belekezdeni. Még egy úriember, ott van egy kérdés, felfogás szerint a gondolattettnek minősül. A mai Vaisnava felfogás szerint a gondolattettnek minősül-e? According to the Vaishnava theory, is thought considered to be an action? Is thought considered as an action? Thought. Az a kérdés, hogy milyen visszahatása van a gondolatnak? What kind of reaction it has somebody with his Thinking is considered to be an action and we'll get a reaction. Yeah. So we can get reaction about our thinking also. If we think bad, will we get a bad reaction? That is the question. If you think bad, we can get bad reaction. In the Kali Yuga, there is any reaction about the Kali Yuga. In the mind. Question is good question, and it existing answer in the scriptures. But my English is insufficient. I'm asking first Maharaj. Jó a kérdés. Giving grace mark for poor student. Like an honorary pass. Yeah. No. Grace mark? Yes, like that. For poor student. Yeah. Yes. They get 40%. If you get 40% number, you will be passed in third division. If you get over 50% number, you will get second division. Over 60%, when you will get number, you will get first division. But for this Kali Yuga, some special grace given. Mentally, if you do anything, Think. no, sinful work. You think mentally if you commit a sin, only mentally. Mentally, if you Commit a sin. do sinful work, then you not will be punished, or reaction not will come to you until doing physically. Tehát röviden összefoglalva, hogyha mentálisan, tehát gondolatban elkövetünk egy bűnt, akkor azért nem kapunk büntetést egészen addig, amíg ezt a bűnt fizikailag is. De ez csak a Kali Yugában That van, only ami egy for kegy this is által Kali Yuga, történik. but there also some reaction will come to you. That is, you will be damaged by your mental your mental standard will be damaged for that. Your mental standard will suffer injury. Viszont a mentális szintje fog akkor sérülést szenvedni az embernek ettől. Although you may not get a reaction for doing it physically, you'll still Tehát suffer nem lesz injury. visszahatás azért, hiszen nem fizikailag vettük meg, de mentálisan meg fogunk sérülni ettől. Tudatilag visszaesik. Tehát tudatilag visszaesik az ember. Madam, your question Pontosan. If you say, if you curse is not Shambhu. még mindig gondolkozik a szón, de nem. Shambhu. I don't speak English. No. Van Sambu? Sambu. Simbut. Simbut. Igen, még az I know sufficient Bengali. Then I am asking. I know sufficient Sanskrit. Hogy mit utolsó kérdés. I am not getting that type of word, but I am getting similar words some. vagy X, vagy Y, vagy Z. Hogy. Aha.